5 baleset sorozatban szerda reggel óvatosságra int a rendőrség. Baranyában 690 háztartást keresnek fel, új felmérés indul a KSH végrehajtásában október 20-ától. A megkezdett utat folytatják, a programjáról beszélt Polics József. Nincs ebolás Pécsett, a járványról is beszélt a foglalkozás egészségügyi szakember. Ez a Híradó szerda este, köszöntöm Önöket! 5 baleset történt szerda reggel a 6-os főúton. Oldalára borult egy személyautó Pécsvárad után a Martonfai elágazás közelében 6 óra körül. Ugyanitt egy órával később 2 személygépkocsi frontálisan ütközött egymással. A balesetben 2 személy sérült meg. Hird és Vasas települések között 8 óra körüli időben eddig tisztázatlan okok miatt 2 személygépkocsi frontálisan ütközött egymással. Az elsődleges adatok alapján a balesetben 2 személy szenvedett könnyű sérüléseket. Az 57-es út Kozár-Mislenyi elágazójánál történt baleset 6 óra 45 perc körül. Eddig tisztázatlan okok miatt 3 személygépkocsi ütközött össze. 3-an megsérültek, őket mentők szállították kórházba. Az 5. eset a 67-es úton a Mosgó elágazás után 7 óra 15 perc körül történt. Egy kocsi fának ütközött, egy személy sérült meg. Mai napon a reggeli órákban rövid időn belül 5 baleset következett be Baranya megye útjain. A balesetek során a résztvevők könnyű és súlyos személyi sérüléseket szenvedtek, így ők már nem érhetik el épségben úti céljukat. A balesetek okozói járművezetők, azonban közreható tényező lehet ilyenkor a fáradtság, a reggeli rohanás és az időjárás is. Fontos, hogy pihenten és időben induljanak útnak. És közlekedésük során tartsák be rájuk vonatkozó szabályokat, különösen a sebességkorlátozást, valamint alkalmazkodjanak a megváltozott őszi út és látási viszonyokhoz. Eltűnő vagyonok nyomába eredtek az adóhivatal munkatársai, írja közleményében a regionális igazgatóság. A NAV az egyik adózóval szemben vagyonosodási vizsgálatot folytatott. Az ellenőrök azt vizsgálták, hogy az adózó hogyan tudott jövedelem nélkül mintegy 20 millió forint kölcsönt nyújtani egy gazdasági társaságnak, amellett, hogy 2 nagyértékű gépjárművet leasingelt. Az adózó személy jövedelem adó bevallást nem nyújtott be, állítása szerint jövedelemmel nem rendelkezett. A hivatal a 10 millió forintot meghaladó tartozás beszedésére pénzkövetelés biztosítását rendelte el. A NAV végrehajtója lehető legrövidebb időn belül végrehajtás alá vonták az adózó vagyontárgyait, köztük 2 nagyértékű gépjárművet és egy ingatlant, mert valószínűsíthető volt, hogy az adózó a jogorvoslati eljárás alatt megpróbálja kivonni vagyontárgyait a végrehajtás alól. Katasztrofális nyári szezont tudhatnak maguk mögött a baranyai fürdők, írja a Megyei Napilap. A nyári időjárás miatt kevesebb vendéget fogadhattak csak. A siklósi termálszpában nem érezték meg az időjárást, köszönhetően a fürdő fedett részében található élményelemeknek. A mohácsi termálfürdő gyenge nyári szezon zárt, mindössze 2 kiemelkedő hétvégéjük volt. A szigetvári fürdőben is megérezték az időjárás hatásait. Magyar Hertelenden a vendéglétszám alakulásában nem tapasztaltak visszaesést, a 2011-ben átadott új fedett részleg a család minden tagját maradásra bírja. Az év elején még optimisták voltak a szakemberek, az első 5 hónap teljesítménye kiemelkedő volt, nőtt a vendéglétszám. Ez alapján pedig átlagosan 10-15%-os növekményt vártak erre az évre, ami a gyenge nyár miatt elmarad. Miből élünk címmel rendez felmérést az Európai Központi Bank. Október 20-ától veszi kezdetét az akció, amelyet a Központi Statisztikai Hivatal hajt végre. A felmérés Magyarországon 167 település 18 ezer háztartását érinti. Október 20-án elindulnak a kérdezőbiztosok Baranya megyében is. Hímesházán, Kislippon, Komlón, Mágocson, Pécsett és Szentlőrincen is kitöltetik majd a kérdőíveket az érintett családokkal. A hivatal kéri, hogy lehetőség szerint a család tagjai engedjék be a számlálóbiztosokat. A nehézségek sokszor már a házakba való bejutásnál kezdődnek. Ezzel a kisfilmmel hirdeti a Központi Statisztikai Hivatal a számlálóbiztosokat érő nehézségeket. A KSH nemrég több mint 300 új szakértőt képzett ki. Céljuk ezzel az volt, hogy a lehető leggördülékenyebben menjen végbe
az október 20-án kezdődő új felmérés. A felmérésünk október 20-án indul, és ebben most 20 európai ország vesz részt. Az európai felmérésnek az a célja, hogy megnézzük, hogy a társadalom mely csoportjai sérülékenyebbek a gazdasági változásokra, és mik azok a lehetőségek, források, amelyek a háztartásoknak rendelkezésére állnak ahhoz, hogy rövidebb távú megélhetésüket biztosítsák, illetve hosszabb távú terveiket megvalósítsák. A felmérés egészen december 7-éig tart, és az ország 167 településén 18 ezer háztartást érint. Országosan több mint 300 kérdező biztos fogja járni a településeket, és keresi fel a véletlenszerűen kiválasztott címeket. Emellett azonban arra is lehetősége lesz a válaszadóknak, hogy interneten, vagy akár okostelefonon, táblagépen válaszoljanak a kérdőívre a kérdésekre. Ez nagyon egyszerű módja lesz, kapnak ehhez egy azonosítót, és csak egy internetes böngészőre fölmennek, ott megkezdhetik a válaszadást. A felmérés első hulláma az euróövezet tagállamaiban 2010-ben zajlott. A második hullám október 20-án indul, amelyhez már Magyarország is csatlakozott. Baranyából 6 település vesz részt a felvételben, összesen 690 címet fogunk felkeresni, ennek nagy része pécsi, 446 cím, és 6 összeíró fog dolgozni a városban. A többi településen egy-egy összeíró működik majd, tehát Szentlőrincen, Komlón, Mágocson, Himesházán és Kislippón. A Komlón 73 cím van, a többi településen pedig 40-45 közé tehető a címek száma. A Miből élünk címet viselő felmérést a kezdeményező Európai Központi Bank koordinálja. Térítésmentes lakossági őszi gyűjtő akciót tart a Biokom Kft., mivel a hulladékkezelési közszolgáltatás keretében nem gyűjthetők a veszélyes hulladékok, így évente 2 alkalommal, tavasszal és ősszel veszélyes hulladékgyűjtési akciókon szervezi meg a háztartásokban keletkezett veszélyes hulladékok térítés nélküli átvételét és ártalmatlanítását a Biokom Kft. És a Pécsi Környezetvédelmi Kft. A veszélyes hulladékgyűjtés ősszel 2014. október 18-án szombaton 9 és 12 óra között lesz. Az elhasznált étolaj, akkumulátor, festékek, higítók, lakkok, ragasztók, illetve ezek szennyezett göngyölegei leadhatók Pécs 4 helyszínén, ahol egyben megválhatunk a nem használt elektromos hulladékainktól is. Csütörtökön nyit az Apolló mozi. Tegnap óta lehet helyet foglalni a nyitónap főfilmjére, írja Bama. A mozi közleménye szerint mind a két teremben folyamatosak lesznek a vetítések, amelyeken szabad lesz a ki- és bejárás, illetve a filmek is ingyenesek lesznek. A nap főfilmjére a 100 éves ember, aki kimászott az ablakon és eltűnt rá, azonban előzetesen kell helyet foglalni a mozi honlapján. 4 év alapozás után most az építkezés következik Komlón. Ezt mondta a következő 5 év politikájáról Polics József. A polgármester elmondta, bár nagy arányú Fidesz-KDNP győzelem született Komlón, ennek ellenére az ellenzékre is kiemelten számít az új testületben. A szavazatok 41,9%-ával választották újra polgármesternek Polics Józsefet Komlón. A Fidesz-KDNP jelöltje 10%-kal kapott több voksot, mint a második helyen végzett szocialista jelölt. Úgy gondolom, hogy történelmi eredményt értünk el Komlón, hisz 2010-ben volt egy kormányváltó, helyi váltó hangulat. 2014-ben ezt abszolút nem lehetett érezni, és az eredményt megtartani sokkal nehezebb, mint először megszerezni, és ezért én úgy gondolom a komlói környezetet figyelembe véve ez egy hatalmas eredmény. Köszönjük mindenkinek, aki támogatott minket, de mindenkiért dolgozni fogunk, mint ahogy az elmúlt 4 évben is tettük. Polics József a programjában lényeges változásokat nem tervez. Azt mondja, az előző 4 évben az alapozáson volt a hangsúly, amelyet most 5 év építkezés folytat majd. Jelenleg még mindig a munkanélküliség a település legnagyobb problémája, ehhez pedig az önkormányzatnak vállalkozóbarát környezetet kell kialakítania, melyet az Unió a most induló 2020-ig tartó ciklusban kiemelten támogat. A polgármester elmondta, a munkahely teremtéssel összefüggésben a bányászat újraindításáért is minden eddiginél jobban fognak lobbizni.
Komlón az új testület jövő kedden teszi majd le az esküt. Hála Isten, főben darabszámban a Fidesz-KDNP szövetség a Lungodrommal kiegészülve ugyanazt a mandátumot szerezte, mint 2010-ben. Koalíciós partnerünk a Honismereti és Városszépítő Egyesület, tehát ha a számok nyelvén lefordítom, akkor Komló városában a kétharmados többség biztosított a normális működéshez, és ez szerintem meghatározza az elkövetkezendő 5 évet. Polics József elmondta, bár nagy a Fidesz többség, ennek ellenére az ellenzékre is számít, hogy ötleteikkel hozzájáruljanak Komló újbóli felvirágzásához. Hosszú évek óta igénye a komlóiaknak a térfigyelő rendszer kiépítése, ezt mondta Kupás Tamás Levente. Komló alpolgármestere hozzátette, amikor 2010-ben átvették Komló vezetését, akkor a rendőrkapitányokon keresztül a polgárőrségen át nagyon-nagyon sokan kérték őket, hogy legyen ilyen irányú fejlesztés. Mára ez részben megvalósult. Többször pályáztunk, és eljutottunk oda, hogy 2014 évelején első körben 10 millió, tehát 9 millió 999, tehát közel 10 millió forintot nyertünk a kamerarendszernek a kiépítésére. Tehát nagyon fontos a kamerarendszernek a kiépítésében. Más pályázati forrásokból, tehát összesen még 2 pályázati forrásból nyertünk forrást a bányász emlékhelynek, a múzeum mögötti résznek 3 kamerának a kijelzésére, illetve egy másik uniós pályázati forrásból pedig magának az egész rendszernek a lelkére, a központra nyertünk több mint 10 millió forint támogatást. Tehát így gyakorlatilag egy komplex beruházás kapcsán a központ, ami előreláthatólag a rendőrségre lesz bekötve, ahol a kamerákat szakemberek fogják figyelni. A központ az az év végéig kialakításra kerület. Első ütemben megvalósult a múzeum mögött 3 kamerának a kijelzése, illetve a belvárosban úgynevezett rendszámfelismerő kameráknak a kijelzésének az üteme szintén elkezdődött. Ez folytatódni fog még dóm kamerákkal, amik szintén térfigyelő kamerák, tehát gyakorlatilag a belvárosi részt az teljes egészében le tudjuk fedni. Nem fenyeget az ebola járvány térségünkben, erről is beszélt a foglalkozás egészségügyi szakember a Pécsi Iparkamarában. A főorvos szerint azonban fel kell készülni minden eshetőségre, hogy megelőzzük a bajt. A mérgező kémiai anyagokat használó munkahelyeken szükséges megelőzésről is szó volt a munkaegészségügyi nyílt napon szerda délelőtt. Napjaink pánikot keltő megbetegedéséről, az eboláról is beszélt Tibolt Antal főorvos, a PTE munkahigiénés és foglalkozás egészségügyi központ igazgatója az Iparkamaránál tartott munkaegészségügyi nyílt napon. A főorvos szerint nincs veszélyben Pécset senki, nem fenyegeti térségünket ez a betegség. Az ebola pánikra gondolunk, hozzátenném előjáróban, hogy jelenleg a mi környékünkön, Közép-Európában, Magyarországon semmilyen olyan gyanús megbetegedés eset nem történt, ami bármiféle pánikra adna okot. Tehát ezt szeretném leszögezni, mert ugye nagyon sok rémhírt hallunk. Ennek ellenére minden lehetőségre fel kell készülniük a szakembereknek, mondja Tibold Antal. Például ezt a témát is komolyan kell kezelni, tehát meg kell tenni a megfelelő szükséges óvintézkedéseket, a megfelelő védőeszközöket beszerezni, a megfelelő szervezési lépéseket megtenni, és így talán uralható marad a helyzet. A főorvos a biológiai tényezők jelenlétével járó tevékenységek kockázatainak kezelési lehetőségeiről tartott tájékoztatót a munkaegészségügyi nyílt napon. De a munkahelyeken jelenlévő veszélyes kémiai anyagokról is hallhattak előadást az érdeklődők. A veszélyes anyagok száma egyre nő, közel 13 millió veszélyes anyagról van tudomásunk, illetve több mint 13 millióból, és ebből igazán ismert 2000 vegyi anyag, tehát nagy kockázatnak vagyunk kitéve. Ennek a fontosságát szeretném feleleveníteni, illetve az a célom vele, hogy kicseréljük a tapasztalatainkat, mert úgy tudjuk előre vinni a szakmát. A rendezvény része volt az április 2-án indult munkaegészségügyi információs programnak. A szervezők célja a munkáltatók, a munkaegészségügyi és munkabiztonsági szakemberek segítése, a helyes gyakorlat bemutatása, a foglalkozási megbetegedések megelőzésében. Az Iparkamara és a Munkavédelmi Felügyelőség közösen szervezte a tájékoztatónapot. Október 15-én tartják a Bébigyász világnapját.
amikor azokra a gyerekekre emlékeznek világszerte, akik halva születtek, vagy az egyéves kort sem élték meg. Magyarországon a Szemenfénye Alapítvány vállalta, hogy támaszt nyújt a szülőknek a gyász folyamat enyhítésében. Fennáll ugyanis a veszély náluk, hogyha nem kapnak kellő mértékű odafigyelést, elmagányosodnak a gyászban, és végül már egymás felé sem lesznek képesek kifejezni érzéseiket. Ismét regionális véradást rendez a Vérellátó Központ. A cél, hogy tovább csökkentsék a régió magas fokú vérigényét. Október 17-ére várják majd a véradókat Baranya, Somogy és Tolna megyékben. Reggel 8 órától lehet majd menni vért adni, egészen este 5 óráig. A központnál direkt olyan időpontot választottak, ami kedvez a donoroknak, és nem akadályozza őket napi teendőikben. A központ regionális igazgatója elmondta, Baranyában Pécs, Komló és Mohács, Somogyban Kaposvár és Nagyatád, Tolnában pedig Szekszárd és Dombóvár vesz részt az összefogásban. Október 17-én pénteken lesz a véradás a régióban. Azt kell mondanom, hogy ez a vérellátóktól függően tulajdonképpen olyan időpontokat választottak reggel 8-tól este 5-ig, több időpont van, hogy minél kedvezőbb legyen a véradóknak. Általában milyen véradási szokásaik vannak. Ugye ez azt jelenti, hogy itt Baranya megyében, Pécsett, Komlón és Mohácson, Kaposváron és Nagyatádon, Szekszárd és Dombovár. Tehát összefog három megye, hogy itt az a négy napos ünnep előtt, ha jól emlékszem, négy napos, egy kicsit erősítsünk. Október 22-e és 26-a között lesz az idei évben a Zeneszüret Fesztivál. A négy éves múltra visszatekintő fesztivál a 20. század egyik legnagyobb magyar művész egyéniségének, Fischer Anninak a 100. születésnapját ünnepli. Feledhetetlen zongora játékára és varázslatos személyiségére számos anekdóta utal. A fesztivál október 22-én Liszt Ferenc születésnapján indul. A rendhagyó megnyitóra a közönséget és a sajtó képviselőit is várják a Kodály Központ művész bejárójához. Nem csak a fesztivált nyitják meg aznap, és egy jelentős program bejelentésére készülnek, de Hoppá Péter kultúráért felelős államtitkár átvágja majd azt a szalagot is, ami felavatja a Filharmónia Magyarország Nonprofit Kft. Új irodáját a Kodály Központban. Regionális híreinkkel folytatjuk. Valamivel több mint 900 köbméter fát igényeltek eddig az állami erdészettől, a rezsicsökkentéssel érintett 170 ezer köbméteres készletből. Magánerdészektől is lehet lakossági célra tűzifát venni, és ezek olykor még olcsóbbak is, mint a csökkentett áru állami erdészettől vásárolt tüzelő. Október elején jelentette be a Földművelési Minisztérium, hogy 10%-kal olcsóbban lehet tűzifához jutni. A fűtési szezon hamarosan beköszönt, sokan az utolsó pillanatban veszik meg a fát. Az államerdőben termelt tűzifából 170 ezer köbméter van országos szinten elkülönítve erre a programra, nyilván azzal a széljegyzettel, hogy igény esetén ez megnövelhető. Érdemes azonban figyelni az árakra. A Sefag ZRT honlapján részletesen feltüntették az eredeti és a csökkentett árakat is. Az állami erdészet átlag 16 ezer forintért adja az akác, a bükk és a cser tűzifát köbméterenként. Ennél kicsivel olcsóbb a tölgy, átlag 15 ezer forint. A csökkentett áru fához hasonló tarifáért a magánerdészeteknél is lehet fát venni. Eleve olcsóbban adjuk a tűzifát, mint az állami erdőgazdaságok, és ezzel a 10%-os csökkentéssel nagyjából egyforma árakat alkalmazunk. De igazából a kívánatos az lenne, hogyha a rezsi csökkentés folytán a költségvetés lemondana a tűzifának a 27%-os áfájáról, tehát egy kedvezményes áfát kellene alkalmazni. Moc András szerint ahhoz, hogy minden ember, aki fával fűt, tűzifához jusson, ahhoz egy kedvezményes 5% körüli áfára lenne szükség. Enélkül a tűzifának nehéz csökkenteni az árát. Az egykori világ és Európa-bajnok úszó Hargitai András adta át azt a kis buszt Kaposváron, amely majd szállítani fogja a régiós úszás programban résztvevő ifjú tehetségeket. A jövő bajnokai programban a Dél-Dunántúli régióból összesen 30 fiatal felkészülését segítik. Ezért az nem úgy van, hogyha mondjuk 10 versenyző úszok, és abból van 2 aranyérem, hogyha 100 versenyző lesz, akkor abból 20 aranyérem lesz. Tehát ez nem ennyire egyszerű, mert akkor ezt viszonylag könnyen meg lehetne oldani. De ez mindenképpen egy előrelépés. Gondoljunk csak a régmúltra, hogy gyakorlatilag csak Budapest volt, nem volt más
szinte majdnem azt mondom, sport sem volt nagyon máshol. Most azért az ország különböző nagyvárosaiban most már megindult az élet. Második könyvét mutatta be Kovács Emőke. A kaposvári születésű siófoki könyvtárigazgató szülővárosában ajánlotta Régi idők Balatonja című kötetét. Az Országos Könyvtári Napok rendezvény sorozat kapcsán az érdeklődőknek lehetőségük lesz megismerkedni a Balaton kutatóval. Belházi Bimbi volt az első nő, aki átúszta a Balatont. Simon Böske keszthelyi lány volt az első magyar szépségkirálynő és Miss Európa. A balatonendrédi csipke pedig Európa szerte híres. A kulcsszó a Balaton, s mindezen történetek kibontakoznak Kovács Emőke Régi idők Balatonja című kötetében. A kaposvári születésű írónő kultúrtörténeti, helyrajzi és publicisztikai írásokat ötvözött könyvében. A kaposvári közönség is megismerkedhet a Régi idők Balatonjával. A század első felében a Balatonhoz és annak északi partjához, hiszen az a központ, még nem fürdeni jönnek az emberek, hanem társas eseményekre, gyógykúrákra, például ott van a füredi savanyú víz. Tehát ezt a folyamatot követtem végig a későbbi fejezetekben, hogy hogyan lesz, vagy teremtődik meg egy alap a Balatonnál ahhoz, hogy ez idegenforgalom kialakuljon. Az írónő a 19. századi tájirodalmától kezdődően dolgozza fel a Balaton fejlődését, kulturális, majd idegenforgalmi központtá válását egészen a 20. századi lendületes fejlődésig. 1861-ben megépül az a dél-balatoni vasútvonal, amely beköti a déli parti településeket is. Ezen van a hangsúly, mert onnantól fogva kezd el azok a települések, ahova ma a somogyi emberek javarésze jár nyaralni, azok elkezdenek felfutni, Siófok, Szemes, Földvár, Fonyód, Béla telep, ezek mind fejlődnek, és fürdőegyesületek alakulnak. Erről is szól ez a kötet. Rögtön jön az időjárás, előtte azonban mutatjuk a nap legfontosabb híreit még egyszer röviden. 5 baleset sorozatban szerda reggel óvatosságra int a rendőrség. Baranyában 690 háztartást keresnek fel, új felmérés indul a KSH végrehajtásában október 20-ától. A megkezdett utat folytatják, a programjáról beszélt Polics József. Nincs ebolás Pécsett, a járványról is beszélt a foglalkozás egészségügyi szakember. Csütörtökön változóan többnyire erősen felhős lesz az ég, de számottevő mennyiségű eső nem esik. Gyenge, változó irányú marad a légmozgás, ködfoltok alakulnak ki. Kissé hűvös lesz. A jellemző hőmérséklet megyei átlaga csütörtök reggel 14, délután 21 fok körül alakul. Mára köszönöm figyelmüket, friss hírekkel legközelebb csütörtökön este jelentkezünk, viszontlátásra!